Ha idén is akkor a balfaszok jönnek, mint a Puskás, komolyan fölmondom. Fogadjunk egy ötösbe, hogy lesz nálam nagyobb balfasz idén is. Ha valamelyik beugat bazzeg, hogy komolyan kimegyek a szép basszom. Ugyan a fiam kiszólna be De nekem. Gáspár győző. Ez nem a Gáspár győző. Ez a Gáspár Laci fiam. Jó van, és akkor most ki picsának képzeld magad, ki vagy te itt, mi? Az apád vagyok. Jó, és kisfiam, akkor mi a ne faszom van haragudj apuci? Mi az apukáknak a dolga, hogy nyugtassanak? Jó, ne Simogassák? haragudj, fiam, tudom, ezt Ne olyan elcsesztem. erősen, mert beáll az arcom, de akkor átbaszok egy akkorat, hogy Jó, ne lezsibbatsz egy haragudj, életre, kisfiam, tényleg öreg. elcsesztem, bocsáss meg komolyan. Otthon kapsz egy Faszom. túrórudit, csak nyugodj meg. Mi az, hogy túró, Rudi, kolbászt, köcsög? Hello. Mi a neved? Zoltán vagyok. Na és miért jöttél ide az X-faktorba? Hát azért, mert mindenki más, hogy énekeljek, aztán illetjük a győztes, mert mit gondoltál? Az is tálóját, de fasz valaki. Nyomhatom már, vagy mi van? Milyen zenét hoztál? Saját dalomat, érzések, Fit Lajoska 98. Fit? És hol van a közreműködő? Tudod, a fit az azt jelenti, hogy valakivel. Hát az én vagyok, én összeműködtem magammal, érted? Azt a kurva, de hát ugye a fitnek meg elveszett az értelme. De miért raktad oda, hogyha nem tudod, hogy mit Nem jelent? mindenki oda teszi. Puskás nyerte a fogadást. Nyerte, bazd meg. Na jó van, akkor nyomhatom? Jó, figyelj, inkább ne erőtessük, mert így is elment